Tájföld. Az ország, ami 2026 egyik legkedveltebb utazási desztinációja lett, és ami a Covid idején robbanásszerűen jelentette be, hogy Dél-Kelet-Ázsiában elsőként dekriminalizálja a kannabiszt. Ez már a GDP-jük jelentős részét adja, hasonlóan a rizshez, ami valljuk be, sokkal inkább összefor Ázsiával a fejünkben. A nyugati országokban, ha kannabisz termeléséről van szó, az emberek fejében még mindig a bűnözés jelenik meg, de mi van, ha a valóság teljesen más? 12 óra hossza. Ez az út, ami most igazából ránk vár, jelenleg itt Pattaján vagyok, és teljesen át fogjuk szállni egész Tájföldet a mai nap folyamán, hogy eljussunk Chiang Mai-ba, ami is igazából a kannabisz termelés kicsi hazája, mondhatni. Tehát 891 kilométert fogok ma levezetni. 850 kilométert robogóztam, hogy a saját szememmel lássam, mi zajlik valójában a kannabisz termelés mögött. Beleástam magam a farmok világába, megnéztem, milyen precíz körülmények kellenek a termesztéséhez, és hogyan próbálják maximalizálni a hatóanyag szintjét. Utána jártam, mennyi profit származik ebből az iparágból, és hogy valójában mit jelent azoknak, akik ebből élnek. De ez nem csak a növényekről szól. Két teljesen különböző farmát ismertem meg. Az egyik egészen a világ másik feléről követte ezt a növényt, egészen Tájföldig, a másik pedig akkor talált rá, amikor a legnagyobb szüksége volt rá. Megnéztem, milyen hatással van az emberek életére, és olyan történetekkel találkoztam, ahol a kannabiszt fájdalomcsillapítására, sőt, akár komoly rákbetegségek kezelésének kiegészítésére is használják. Chemotherapy patients, all chemotherapy patients, not just breast cancer. Egy világ, ami kívülről egyszerűnek tűnik, belülről viszont teljesen más. Ha kannabisz, akkor sokaknak a dílerek és a bűnözés jut először eszébe, pedig a kannabisz története itt ennél sokkal összetettebb. Évszázadokon keresztül a táj kultúra része volt, levesekbe, gyógyszerekbe és még masszázsolajokba is került. Aztán 1979-ben a kormány az egyik legszigorúbban büntetett kábítószerré nyilvánította, és a börtönök megteltek droggal kapcsolatos ügyek miatt elítélt emberekkel. Ez egészen 2022-ig így maradt, a Covid ugyanis összeomlasztotta a turizmust, ezért a táj kormány váratlan lépésre szánta el magát. Legalizálta a kannabiszt, hogy új lendületet adjon a gazdaságnak. Az iparág mára már több mint 1,2 milliárd dollár termel, és szinte minden sarkon találni egy kannabisz spotot. De van egy furcsa dolog. Sok közülük szinte teljesen üres. Vajon a folyamatos szabályozások és korlátozások állhatnak a háttérben? A mai történetünket itt Pattaján fogjuk kezdeni, ami Bangkoktól nagyjából egy olyan 2 óra hosszára helyezkedik el. Köztudott, hogy a kannabisz ültetvényeknek a legjobb éghajlata fentebb van Chiang Mai régiójában. Viszont pont itt Pattaja környékén tartózkodtam, amikor is elkezdtem farmok után keresgetni, és pár nap után bele is botlottam Davidbe, aki egy kaliforniai üzletember, 2 hatalmas farmja van Tájföldön ezen régiójánál, és aki, amikor ráírtam, hatalmas kedvességgel hívott meg a farmjára körbemutatni, hogyan is koordinálja a két farmját, hiszen van kinti, illetve mesterséges fényű benti ültetvényei is. Az üzletében a fala pedig tele van különféle oklevelekkel, mint az egyik legtisztább farmer itt Pattaján, tehát nagyon boldog voltam, hogy időt szánt rám. Open about 3.5 years, and all those extra buildings and the wall and everything we put up since that. In the 3 years, 6,000 or 7,000 plants here right now. Oh wow! How it came to your mind that you would like to? Yeah, so I've been growing cannabis in California since the late 90s. Since I think I opened my first farm in '97. Over time, what I was doing for most of my life. Excuse me, help this guy out. Became legal in '97 in California, and where I grew up, there was a lot of cannabis farmers before it was legal. It was like the main industry of the area I grew up in. So a lot of my friends from high school, their parents were cannabis farmers. When we graduated, they became cannabis farmers, and I had gone to college. I came back one summer from working in a pizza place and struggling to pay my rent, and all my friends had gold chains and big trucks, and I was like, "What are you doing?" And they're like, "Oh yeah, we all grow weed now." I think kind of like, you know, it was kind of a light bulb moment for me, and money involved in it, and then when it became legal here, I had a friend who, they had a franchise of like 30 different shops in Pattaya and Bangkok and Phuket. They wanted to partner with a professional grower, and you know, California is generally about
20 years ahead of the rest of the industry. I wanted to do something different. I wanted to see something different. I had been doing the same thing my whole life. So Cool. coming out to Thailand, experiencing something new was interesting to me. It's so interesting because I just came from Thailand, from Los Angeles, so it's so funny, you know. Right. You know, like the Venice beach smell. Most pedig induljunk el Oh, Chiang yeah, Mai-ba, yeah. hogy megismerjük a második farmerünket. Most innen Pattajáról fogunk elindulni egyenesen Chiang Mai-ba. Találtam egy olyan hölgyet, akinek egy borzasztó érdekes története van, és igazából meg szeretném őt hallgatni, tehát most ezen a napon át fogjuk szállni konkrétan Thaiföldet. 891 kilométert fogok ma levezetni, és mindezt egy motorral, amit most véreltem ki egyébként. Nézzük is meg! Na és most tartok itt nektek gyorsan egy ilyen kis motortúrt. Hát őt béreltem itt ki. Körülbelül egy órája van velem, és meg szerintem láthattátok is, amit bevágtam itt, hogy ja, már egyszer le is robbantam vele, viszont ez az én hibám volt, vagy hát nem az én hibám volt, mert ahogy kibéreltem, egyébként azt mondták, hogy van benne benzin, nincs, na mindegy. Ahogy láthatjátok, egyébként már elég sokat ment a kicsike, már mindjárt lassan 1 milliónál tart, de egyébként ez nekünk jó, már legalább be van járatva, illetve mindig azt szoktam tanácsolni, hogy mindig béreljük ki a legrégebbit, a legújabbat, vagy nem a legrégebbit, hiszen azt még a helyiek a legrégebbi faluba is meg tudják szerelni, illetve azért még egy gyertyát én is ki tudok cserélni. De azért igen, ha botort béreltek hosszú útra, én mindig azt ajánlom, hogy béreljük ki a legrégebbit, ahhoz mindenki ért, be van járatva, probléma nem történhet. Nézzétek, milyen tájon vagyok, egyébként tényleg gyönyörű helyen vagyok. Olyan sztorit fogunk végighallgatni, amilyet viszont szerintem nagyon is megéri. 1000 kilométert oda-vissza már 2000. Jelenleg Bangkok mellett vagyunk. Ezektől várom a megoldást. Hát igazából már 3 óra hosszája jövök, és még mindig ugyanannyit ír ki. De az a baj, hogy ugye, hát nem tudom, próbálok sietni egyébként, viszont ugye kamionok mellett megyek. De vezetéssel nincsen probléma. Hát igazából nem sietünk sehova, tehát időnk az van, mint a tenger. Mondjuk olyan hajnal 2 körül meg szerettem volna érkezni a 2 óra hosszával melletti lévő faluba. Na, hát jelenleg este 9 van. Miért nézek ki mindig ilyen szarul? Mindig hegyet mászok, meg ilyen hülyességet veszek fel. Na jó, hát mindegy, majd egyszer valamikor felveszünk olyat is, amikben nem kell ilyen expedíciót művelnem. Időközben Ayutthayán vagyunk, ha látjátok, a Herceg Milán pont most rakott ki egyébként innen videót, tehát az útközben megnéztem amúgy a videót, mármint hogy pont 1-2 napja raktak, és úgy gondoltam, hogy miközben idejövök, megnézem, hogy mi van itt, ugyanis én csak átmegyek rajta, tehát időm megállni nem lesz. Viszont nézzétek, Pattajáról egészen felérkeztünk ide, hát még várám 632 kilométer. Most így gyorsan megalszunk, holnap megyünk tovább, jelentkezem majd. Na és hát itt van a robogónk, hát mondjunk neki nagy köszönetet amúgy, mert ezzel a csóró benzinnel, amit beletankoltam, halljátok, hát reméljük majd valaki jobban megitatja. Én most legcsóróbbat választottam, de egész jól elhozott idáig, tehát hogy ja, na mindegy, jó éjszakát, ezt kidobjuk, és jó ét! Ó, most 2:45 watt, hát akkor ez nagy reggeli lesz.
és meg is érkeztünk Chiang Mai-ba. My story is probably so long. On 2018, yet I got the cancer. I have been used the cannabis oil to helping myself. That's why I really want to grow the cannabis and learn more about the cannabis. So probably it can helping about a little bit people and for myself too. I know everyone, if you know that you get the cancer, how you gonna feel, like very weird, and we don't know what we're gonna move on, right? When I got the chemo, my feeling really bad and my tongue is so burned, and my body cannot get the chemo again because my body cannot absorb. So that means I thinking a lot what I should to do. After that, I go to stop the chemo, and I go back to the nature. It has a benefit for chemotherapy patients, all chemotherapy patients, not just breast cancer. Cannabis induces hunger. One of the problems with chemotherapy patients is nausea, and they don't want to eat, right? They don't eat, and so while they're doing this terrible medicine and they're on cancer, then they're also starving themselves because they don't eat. And so by taking, one of the benefits of cannabis is that it induces hunger and gets rid of the nausea, and then so these chemotherapy patients will then eat a healthy food, which will keep them strong and get them through the chemotherapy while they're fighting the cancer. It has pain relief. It can be used as a sleep aid. It's like the main treatment for glaucoma. Ezek után pedig fel is vettük a kalapunkat, és útnak indultunk megnézni a különbséget a két farmer farma között. Is thousands of man hours. The Happy Herb Farm. So this one gonna be 1 month and half already. In the 20, we're gonna close the light. Before we're gonna close the light, we need to cutting them, to train them like very good way how to grow, have the flower. So some we don't need it, we just take it out. Like under, they don't see the sun. Anything that they don't see the sun, we're gonna cut them out. Because they would die anyway. Nagyon érdekes volt látni, ahogy Molly hatalmas lelkesedéssel mutatta be a kis farmját, ameddig még beszélgettünk, sem tudta levenni egy perc sem a szemét a kis növényeiről. Folyamatosan öntözte, locsolta és vágta őket, tényleg úgy gondoskodik róluk, mintha a saját kis gyerekei lennének. Nagyon nagy munka a természet adottságaihoz igazodni, Dave-nek ugyan van mindkettő típus, azaz kinti és benti is, tehát érdekes volt látni, mi a kontraszt odafigyelésben egy benti, illetve egy kinti termelés között. Sometimes they have the insect a lot. We cannot stop them. This one we grow like 36 plants. You can see my plant. This month we not let them to grow really dry like winter time because the summertime is so hot and the sun gonna be allowed 13 hours, so they have more, so they might be leeway, not like good one. For example, from this amount of plants, how many kilogram or gram weed? This one I think is smaller one. Before it's like really big one. We got like half kilo, 500 gram. Yeah, but for this one probably we can get like 200 or 300 gram. I think. That's not. Yeah. Yeah. But actually, that's a lot. I really expected less amount. Yeah. If I gotta show you another way. This is like small pan. We go in the small bucket. This one we can get only 20 or 30 gram. Uh-huh. Yeah.
okay. Wow, that's so interesting. I'm so excited. This is just our hallway, not that exciting. So this is where the baby plants are. Ezzel pedig meg is érkeztünk az első lépéshez, azaz az első szobához. A kannabisznak és minden növénynek fény kell a fotoszintézishez, vagyis ahhoz, hogy a fény energiájából növekedni tudjon. Ez a drogos filmekben sokszor látott mesterséges lámpa pedig azért kell beltérben, mert a napot próbálja utánozni. A lámpa nem tartalmaz semmilyen különleges anyagot, hanem meghatározott hullámhosszú fény bocsát ki. A látható fény körülbelül 380 és 750 nanométer között van. Először az első szobában pedig kék fénnyel találkozik majd a kannabisz, ami körülbelül 400 és 500 nanométer között van. Először ez segíti a levelek és ágak növekedését, majd pedig átkerül egy másik szobába, ahol piros fénnyel is fog találkozni a kannabisz, ami körülbelül 600 és 700 nanométer között van. Ez fogja segíteni a virágzást és a termésképződést, azaz a levágandó gumót nagyobbítani. Ennek köszönhetően a termesztők sokkal jobban tudják kontrollálni az időjárást, kontrollálni a környezetet. Nem kell a napsütéstől vagy az időjárás változásaitól függniük, hiszen a fényt és annak időtartamát teljes mértékben ők szabályozzák. Ez kiszámíthatóbb és megbízhatóbb termesztést tesz lehetővé. And they really grow on those, and then they also grow with UV, so there's purple too. Viszont, ha tényleg hűségesek szeretnénk maradni az első lépéshez, ezt megelőzi ugyan még egy lépés, amikor is ilyen kis gumókat gyártanak kőzetgyapotból, amiben majd a pici növényeket nyomják bele, és ebben tud gyökerezni tovább addig, ameddig nagyobbak lesznek és mehetnek a következő fázishoz. Ugyanis ezek jól megtartják a vizet, sok levegőt is hagynak a gyökereknek, illetve sterilebb közeget is képez, ami ekkora mennyiségnél valljuk be nagy előny a tisztántartásban. Yeah, because I didn't understand nothing about it, I really thought like this little green thing is already the bee. Oh, no. We cloning from the mother plant and we keep them. And after that, probably 15 days, the roots coming up, we move them to be small glasses. And 15 days, we move to the back like this. 14 days, gonna look like this. And we clean that one and we're gonna move this one to another. So they're bigger like this. Wow. We're gonna cutting them on 20. So this one, what day? Gonna be around 12 days, 1 week or 2 weeks, and we're gonna cut them. Oh, this is the best part. This is not even close to the best part. Oh my god. So this is our mother and pre-veg room. Come on in. I'm gonna come in here and I'm gonna take cuttings off these. These are our mother plants, and then we're gonna make new baby plants that'll go into the nursery. When they get a little taller out of the nursery, they come into here to get taller still before they go into the flowering area. These are LED lights, and you can see there's red in them. Ahogy láthattuk, a procedúra mondhatni hasonló, ám bár kijátszani azt, hogy a növény napi hány órában kap napfényt, megfelelő hőmérsékletet és párát, azon állhat vagy bukhat a dolog. Tehát a mögé tett munka hasonlóan összetett, maximum a természeti bizonytalanságokból adódó stressz az, amit mesterséges fénnyel a farmer megspórolhat magának. This is long gang. We keep like more year, and we use some like mushroom compost, and we mix everything together. Poo-poo cow, poo-poo chicken, this one poo-poo cow, poo-poo chicken, mix everything to make the compost here. Na de mégis miért kezeli ennyire ördökként a nyugati kultúra, amikor sok ország gyógyítás céljából investálta a piacot? Érdekelt a megközelítés a farmerek részéről? Mi a véleményük az addikcióról, hiszen itt látva a gondoskodást és a tiszteletet a növény iránt teljesen más fényben látszódik, mint a nyugati országokban élő sztereotíp gondolatok. Probably because in the world they say the witch is gonna be Dutch, right? That means people scared, but I think when you smoke something else or drinking the alcohol, everything is bad too. But people know, but we still want to enjoy them. But for the cannabis, if you think very different way, it's like a herb. So the herb, you don't need to use a lot too. You need to have the maximum how you can use it. So I don't think it's addictive. I mean, it might be like socially addictive in that, like, if all your friends are smoking weed all the time, then maybe it's hard to not smoke weed with them. But at least from my own experience, there was no physical withdrawal. I just quit. And it might be addictive in that, like, it's a pattern that we do in our life and it's something that we, but like, is that really addiction? Because I don't think it's addictive in the same way like a cocaine is, or cigarettes, or even coffee. You don't think you have much time to relax more.
You don't need think about. You need to work hard to get the money first. So sometimes you cannot use the money too. It saved me when I work so hard and I feel okay. I will get the benefit after that. But after that, cannot because we got sick already. I think it's something like relax more. For the cannabis, I don't think it's just the dust. It's just the herb. So that means if you don't want it, you can stop. A kezdeti fellendülés után azonban a rendszer nem marad stabil. A szabályozások folyamatosan változtak és változnak, és ez egy olyan piacot hozott létre, ahol nehéz hosszú távra tervezni. A világos szabályozási keret hiánya egy gyorsan felfutó, majd fokozatosan visszaszabályozott piacot eredményezett, ahol a mai napig nem egyértelmű, ki és milyen feltételekkel maradhat talpon. Change the law probably more than 10 times. If everyone go the cannabis, they know. Elsőként nem is volt egyértelmű, mi legális és mi nem. Nem volt egységes szabályozás sem a THC tartalomra, sem a stabil licencrendszerre. Zónák és távolságok szabálya sem volt tiszta. A farmerek pedig a már beültetett helyekkel hónapról hónapra szigorítás következtében nehezen tudták tartani a tempót. Hiszen ami az egyik hónapban jó volt és engedélyt kaptak rá, a másikra már nem. All the farmer in last 2 years ago, they closed the farm already. Because too much the law try to change and people not get the profit too. A turisták közben beáramoltak, és ez a szabálytalan rendszer egy kontrollálatlan, nyíltfüves kultúrát hozott létre Tájföldön, amit természetesen a kormány már nem szeretett volna. Super interesting when 2020 the Thailand say the law gonna freedom. Everyone can go the cannabis sick pen in the house. So that means we try to do the way by the government, but they're always changing. This is the first year that they change. But after that, we grow like 2 or 3 years, they change the law again. Így az új szabályozás alapján újra gyógyászati irányba tolták el a használatát, és fokozatosan szigorítják a piacot. Sok farmer és kisebb szereplő egyszerűen nem tudja követni a gyorsan módosuló kereteket, így fokozatosan kiszorulnak. Ugyanakkor túl sokan is lettek hirtelen a piacon. Because of overproduction, the price of cannabis has really gone down, and so a lot of people are falling out of cannabis production here, and so maybe you're going to see people going back to rice and cassava and stuff like that. Kívülről pedig egy gyorsan növekvő iparban a kérdés az, hogy egy ilyen gyorsan változó szabályrendszerben valójában ki tud hosszú távon fennmaradni, és ki marad végül ki az egészből. And so yeah, there has been a definite switch. This is a really nutrient-hungry plant. It needs lots of water, lots of nutrients, lots of care. It's very expensive to grow it. We have to water it and feed it every day. And we don't apply for the GACP yet because if we need to spend a lot of the money to do it, but we don't think we can get the profit from doing like that, sure. Yeah, so that means we try to survive and make something like right now we try to open the cooking cart and doing a farm tour, let the people come and see. We're not gonna go like big market anymore because we know already cannabis always change all the time. Yeah. This dog got the bite from the pit bull, and after that I take him to the doctor, and doctor fished everything, but I want to use the oil from him, but doctor not upset to do that. So I left the doctor to take care of him like 4 days after that, but everything not look like good. So I bring him back and I try to use the oil with him. Just 2 days we look good because everything look dry. Wow. Yeah, it's helping a lot of the reduce the inflammation in the body. Yeah, see, look at it. Wow. It look like dry and look good. És ha bár a beszélgetés végére egyértelműen kiderült, hogy sajnos Molly egyáltalán nem profitál a farmjából, mint ahogy sok más farmer sem, a történet ennél jóval összetettebb. If people want to do everything that you like and you have time, you just do it. A cannabis Tájföldön nem csupán egy üzlet, vagy egy turisztikai látványosság, évszázadokon át a hagyományos gyógyászat része volt, és sokak számára ma is ezt jelenti. Miközben a szabályozások folyamatosan változnak, a piac átalakul, és sok termelő kénytelen feladni, a vita továbbra is ugyanaz marad. Vajon elsősorban egy gyógyászati eszközről beszélünk, vagy egy iparágról, amely időközben teljesen új irányt vett? És a válasz valószínűleg valahol a kettő között van.